Költözzön hozzá. Amit mi kínálunk önnek, az egy igazi álomváros. Jelszavunk az öko-bio. A takarékosság érdekében nálunk senki sem ismeri ezeket a szavakat. Benzines autó, kamion, busz, villamos, troli, csak ilyeneket. Bicikli, roller, séta, napelemes autó. Városunkban az újrahasznosítható szemetet szelektíven gyűjtik az emberek, ezért pontokat kapnak, és ha azt beváltják, 100 pontért cserében mosógépet adunk. Mindenkinek saját házi út születésétől kezdve, parkokkal, szelektív kukákkal, a tetőn napelemmel, növénykerttel és konyhakerttel, ahol a fűszernövényeket és zöldség-gyümölcsöt termesztik. Az ökodiszkó nálunk már régi bevált módszer. Tánccal áramot termelünk, és a WC-ket esővízzel öblítjük le. Dugó a városban csak bicikliktől alakulhat ki, mert mindenki ezzel közlekedik. TV, számítógép, mik ezek a furcsa izék? Ültetés, olvasás most a menő. Képzeljék, még egy másik településen összetudták számolni két kezükön a fákat, nálunk megszámlálhatatlanul sok fa van. Ráadásul minden iskola évenként 5 tonna papírt hasznosít újra. Ennek eredménye, hogy minden évben 10 000 fát mentenek meg. Az élet itt a paradicsomban happy end-del fog végződni, tehát költözzön hozzá!